Kilukat, mi? Rozsdás a csavar, legalábbis ezen az. Van 3 az egyben a kocsimban, azt talán segít. Nem tudom, mi az. Olaj, mi lenne? Lehetne szerszám. Tessék? A 3 az egyben. Mi lenne, azt mondta. Csavarkulcs vagy eféle. Hogy lehetne csavarkulcs? Vagy valami oldószer. Ez az óceán. Egy hüvelyk 10 mérföld. A lépték. Micsoda? A lépték? A térképé? Ezt úgy hívják? Általában. Van úgy, hogy máshogy. Régen megtanultam, hogy semmit ne vegyek személyes ügynek. De mi személyek vagyunk, igaz? Na akkor csak vegye annak. Hogy nem személyes? Van-e valami az életben, ami nem személyes? Jöjjön be. A vendégem. Talán majd máskor. Holnap hazamegyek. Akkor majd, ha a vidékükön járunk. Nem úgy értem, hogy maga vidéki lenne. Nem vagyok dzsungellakó. Ő is küldött magának egy üzenetet. Bone for tuna. Aztán Bonfortunát kíván, mintha drukkolna, hogy talpra álljak. Kell nekem az ő áldása, hogy sikeres legyek. Jó szerencsét. Mit mondott? Hát, hogy jó szerencsét. Adja ide. Mai újság? Igen, az esti kiadás. Adj egyet. Hé! Azt mondtad, ez mai. De ez mind tegnap történt. Ó, igen, ez...